Induljon egy felejthetetlen 8 órás utazásra Kína kulturális kincseinek időtlen báján keresztül. Az út 9 órakor indul, és az elbűvölő Zuijiao vízi faluban kezdődik, amely a régió legrégebbi és legaprólékosabban megőrzött vízi faluja, mindössze 30 kilométerre nyugatra Shanghai belvárosától. Itt merüljön el a több mint 400 éves történelem gazdag szövetében, ahogy szűk csatornákon barangol, ősi hidakon kel át, és gyönyörködik a Ming és Qing dinasztia stílusú építészetében. Vegyen részt a régi hagyományoknak megfelelő alkudozásban a bájos helyi üzletekben, ami autentikus élménnyel gazdagítja látogatását. Látogatásának egyik fénypontja egy nyugodt csónakázás a békés vízi utakon, amely egyedi perspektívát nyújt a falu szépségéről, és lehetővé teszi, hogy átélje azt a nyugodt légkört, amely évszázadok óta elbűvöli a látogatókat. Egy ízletes ebéd után fedezze fel a kínai örökség mélységeit a neves Shanghai Museum of Ancient Chinese Artban. A múzeum lenyűgöző gyűjteménye több mint 120,000 ritka és értékes tárgyat tartalmaz 21 kategóriában, beleértve a kifinomult kerámiákat, bonyolult jáde faragványokat és mesteri kalligráfiákat. Minden kiállítás Kína dicsőséges múltját hirdeti. Kérjük, vegye figyelembe, hogy az audioguide készülék nem tartozik a csomaghoz. A nap folyamán látogasson el egy selyemgyárba, amely fontos állomás a visszaúton Shanghai városába. Itt betekintést nyerhet a kínai selyemgyártás bonyolult kézművességébe és gazdag kulturális örökségébe, megismerve a helyi kézművesek által fenntartott hagyományos gyakorlatokat. Böngészen a kiváló minőségű selyemtermékek választékában, amelyek tökéletesek lehetnek emléknek vagy ajándéknak szerettei számára. A nap felfedezései által gazdagodva, nyugodtan térjen vissza szállodájába, magával hozva Kína időtlen csodáinak és vendégszeretetének emlékeit. Az ebéd benne foglaltatik, biztosítva a zavartalan és kielégítő élményt az elejétől a végéig.